Vörös Márti Mihály. Petikem. Bús mogorván ül Petikem. Péter és Bú a mennykőbe. Mi baja? Anyja kémli hű szemekkel. Jó öreg. Azt gondolja, fiacskája tán beteg? Kell galuska, Peti fiam. Eszel-e? Dehogy eszem, dehogy eszem. Ki vele? Kell bor, édes, szép fiacskám, iszol-e? Dehogy iszom, dehogy iszom, el vele. Kell-e csizmádra sarkantyú, Petikém? Kalapodra tols, mentédre rókaprém. Mit nekem toll, mit nekem prém, sarkantyú? Ha szívemben, mint a róka, rága bú. Kell-e könyv a szomszéd könyve, biblia? Mit nekem könyv, a beszéd, mint szófiam? Egy barátom van nekem, csak a halál. Azt tudom, hogy innen-onnan lekaszál. Az egekre, Peti fiam, meg ne haj! Annyi benned a sóhajtás, mint a raj. Átidézem tájú liskát, láthatnád? Szól mogorván Péter úrfi. Hol van hát? Ármány adta Péterkéje. Még mi nem volt a bibéje? Sem kalapja, sem mentéje, sem a sarkantyú zenéje. Nem kell neki róka mája, sem a szomszéd bibliája. Nem kell neki bor, galuska, de bezzek kell a jubiska. Bár negédes és hamiska, de vidor, szép és piroska. Sem ehetsz még, sem ihasznék, csak Julcsában nyájaskodnék. Ej, Petikém, szép fiam, hát ez a baj. Gondom lesz rá, hogy nagyot nő is meg ne haj. Most akarod iskolába, rossz fiú? Meg ne lássam, hogy pityereksz, félre bú. Iskolában Juliskát elfeled, Isten élte 10 év múlva elveheted.